Mi lenne az első gondolatod, hogyha kapnál egy üzenetet, szeretlek tárgyal az e-mail fiókodba? Kitől jöhetett? Valami régi szerelmettől? Egy titkos hódolótól? Egy sulitástól? Kollégától, aki így vallja be végül, hogy szerelmes beléd? És ha ez az e-mail nem tartalmazna mást egy TXT fájlon kívül, megnyitnád? Mai fejjel talán máshogy gondolnánk erre az egészre, sőt, az is lehet, hogy el se jutna hozzánk ez a levél, amiben amúgy vírus van, de 2000 májusában 7-8 milliárd dollár kárt okozott elvesztett fájlokban, még további 10 milliárd dollár feltakarításban, és konkrétan olyan levelező rendszereket kellett leállítani, mint a CIA, a Pentagon vagy a brit parlament. Sziasztok, én Dani vagyok, és ez itt a Lead. Ma pedig a Netlegendák következő epizódjában az I Love You vírus történetét fogjuk feldolgozni. A játékos időnek vége. Említettem, hogy ezt a sok milliárd dolláros kárt ma már akár el is kerülhettük volna teljesen, hiszen meg se érkezett volna a levél a fiókunkba, nem utolsó sorban az olyan szolgáltatásoknak köszönhetően, mint amilyen a mai szponzorunk is, a NordVPN. És igen, tudom, hogy most sokan azt gondolhatjátok, hogy a VPN nem is véd meg semmiféle vírusoktól, épp ezért érdemes beszélni a NordVPN új funkciójáról, a Threat Protectionről. A Threat Protection egyebek közt pontosan az ilyen helyzetekben tudna megvédeni téged, mint ez az I Love You vírus. Ugyanis, hogyha bármilyen ismeretlen eredetű, akár levélben, akár bármilyen linkről egy fájlt próbálnál letölteni a gépedre, még letöltés közben csekkolja annak tartalmát, és hogyha bármi veszélyeset talál benne, akkor megakadályozza a letöltését a gépedre. És akkor nyilván ezen felül érvényesülnek azok az előnyök, amiket a VPN-ek amúgy is nyújtanak, például, hogy elrejtik az IP címedet, így mondjuk akár DDoS támadásokat is megelőzhetsz, valamint titkosítják a teljes adatforgalmadat az interneten, ezzel is megakadályozva azt, hogy az illetéktelenek hozzáférjenek. Ráadásul most a szülinapi akciójuk keretein belül minden 2 éves előfizetésből 1 hónapot ingyen adnak, és még további hónapokat raknak hozzá az előfizetésed végéhez. Ezt az akciót megtalálod a nordvpn.com/leadlinken. Tényleg érdemes megnézni, hogy mit tudnak nektek adni, hiszen kockázatok nélkül kipróbálhatjátok, ugyanis 30 napos pénzvisszafizetési garanciát is ígérnek. És azt se felejtsük el, hogy minden regisztrációval a mi csatornánkat is támogatjátok. Tehát 2000 májusában járunk, nemrég jelent meg az eredeti Sims, a Resident Evil Code Veronica és a Crazy Taxi. A mozik még játszották az Amerikai Pszichót, a Toy Story 2-t és a Végső állomást. Az irodai gépek többségén Windows 95 vagy 98 futott, és szinte mindenki a Microsoft beépített levelező rendszerét használta, az Outlookot. Május 4-e reggel hirtelen rengeteg postafiókba kezdtek el érkezni olyan levelek ismerősöktől, aminek a tárgya annyi volt, hogy I love you, vagyis szeretlek, és egyetlen csatolmánya volt, loveletterforyou.txt. Egy teljesen ártalmatlan szöveges fájlnak tűnt, és a kíváncsiság az esetek túlnyomó többségében győzött. Több ezernyi, sőt több milliónyi felhasználó nyitotta meg ezt a fájlt, és kénytelenek voltak utána szembesülni a következményeivel. A fájl teljes neve ugyanis az volt, hogy loveletterforyou.txt.vbs. Csak ugye a Windowsban volt egy olyan bug, hogy a második kiterjesztést, tehát az igazi kiterjesztést elrejtette, hogyha a fájl nevében már szerepelt egy kiterjesztés, vagy egy arra hasonlító rész. A .vbs pedig egy olyan fájlt jelöl, amik Visual Basic-ben írt kódsorokat tartalmaznak, és megnyitáskor automatikusan lefuttatják magukat, nem adnak semmiféle figyelmeztetést, hogy mi fog történni. Na de, mit is csinált ez a vírus pontosan? Először is fogta magát és átnézte a fertőzött gépnek a fájlait, bizonyos fájl kiterjesztések után kutatva. Ezek többnyire szöveges dokumentumok, tehát a .doc fájlok, vagy a mindenféle képek, .jpeg, stb., vagy akár zenei fájlok, például a .mp3. Megkereste az összes ilyen fájlt, letörölte őket, és mindegyik helyére rakott egy másolatot saját magából. Kivéve az MP3 fájlokat, azokat igazából csak elrejtette, mindegy, ez most részletkérdés. Ezek után fogta a fertőzött gép Outlook címsorát, és az összes embernek elküldte ugyanazt az e-mailt, amire az eredeti áldozat is rákattintott. Ezen kívül feltelepített még egy Barok nevű trójait, aminek az elsődleges célja az volt, hogy a mindenféle számítógépen tárolt jelszavakat, felhasználó neveket és jelszavakat elküldje egy távoli gépre.
erre még vissza fogunk térni, mert ez egy nagyon fontos nyom volt az elkövető beazonosításához. A vírus zsenialitása nem magában a programozásban rejlett. Nem volt egy szofisztikált kódsor, meg a következményei se voltak olyanok, amiket ne tudna egy egyetemi programozó hallgató megcsinálni. Az igazi bug, a legdurvább bug, amit kihasznált, az az emberekben volt. Mégpedig az, hogy egyszerűen annyira kíváncsiak vagyunk, és annyira vágyunk a szeretetre és a szerelemre, hogy egyszerűen nem tudjuk megállni, hogy ne nyissuk meg, hogyha valaki egy szerelmes levelet küld nekünk, még akkor is, hogyha valahol mélyen sejtjük, hogy nagyon negatív következményei lesznek. Elég hamar kiderült, hogy a vírus eredetileg Fülöp-szigetek fővárosából, Manilából indult el. Eleinte az éjszaka során csak néhány általános felhasználó tapasztalhatta meg az I Love You kártékony hatásait, viszont ahogy szép lassan ébredezett Ázsia, úgy haladt tovább a vírus nyugat felé. Először Hongkongot fertőzte meg, onnan szép lassan vándorolt tovább Európába, majd végül az Egyesült Államokba is. És képzeld el, hogy mondjuk a te saját otthoni gépedet megfertőzi egy ilyen vírus. Elveszítesz néhány dokumentumot, elrejti a képeket a gépedről, stb. Ne felejtsük el, ekkor még nem voltak felhőtárhelyek, tehát valószínűleg ez volt az egyetlen másolatot ezekből. De hogy így alapvetően ilyen tragikusan nagy anyagi kárt nem fog okozni. Aztán képzeld el, hogy mondjuk egy ilyen közepes méretű cégnél bukkan ez föl, akik az összes ilyen fontos céges feljegyzéseket, címlistákat, könyvelést, ilyeneket elveszítenek. És aztán képzeld el, hogy mit csinálhat egy vírus egy kormányzati szervnél. És oké, már 2000-ben is tartott ott az adatbiztonság, nyilván még felhőtárhelyek nélkül is, hogy ezek a fájlok, hogyha törlődnek, azért nem vesznek el örökre. De akkor is borzasztó költséges volt a visszaállítás. Főleg, hogyha mondjuk olyan esetet nézünk, hogy egy adott cég összes gépe, vagy hát mondjuk a gépek többsége megfertőződik. És miért ne fertőződött volna meg? Elég egyetlen ember a cégben, aki nem is kell feltétlenül, hogy elhiggye, hogy a hongkongi Longchong beszerző partner szerelmes belé, de akkor is, hogyha kap egy ilyen e-mailt, akkor már csak kíváncsiságból is megnyitja, hogy ez így mi akar lenni. És onnantól kezdve, hogy egy ember megnyitotta, az ő összes fájja eltűnt, és a cégen belül mindenki megkapja ugyanezt a levelet. Csak most már nem Longchong szerepel a címzeteknél, hanem Rick a logisztikai osztályról. És innen tényleg beindul az emberek fejében, hogy most Rick vagy szerelmes belém, vagy poénkodni akar, és mindenki meg fogja nyitni a cégnél, mindenki gépe teljesen meghal, fájlok elvesznek, stb. És kisvártatva tényleg olyan nagy cégek is, mint a Pacific Bell, a Ford vagy a Merrill Lynch Broker cég is kénytelenek voltak leállítani a teljes levelező rendszerüket, hogy megállítsák a vírus terjedését. De ami a legdurvább, hogy még a Pentagonhoz is eljutott ez az e-mail. A sajtó figyelő osztály egyik munkatársa kapott egy ilyen I Love You tárgyú levelet, meg is nyitotta, és nyilván innentől kezdve egy belsős pentagonos e-mail címről tovább küldte a CIA-nek, meg gyakorlatilag minden ilyen katonai meg kormányzati szervnek. Szerencsére az igazán komoly katonai kommunikációt nem befolyásolta, hiszen ezek az ilyen tényleg belsős, privát védelmi hálózatok fel vannak szerelve egy olyan gyors reagálású rendszerrel, ami azonnal azonosítja még útközben a potenciálisan fertőző leveleket, és leválasztja azt az egy gépet a hálózatról, hogy így az egész hálózat ne sérüljön. Tényleg felfogni is nehéz, hogy milyen nagy kárt okozott az I Love You vírus, és hogy milyen gyorsan. Egyes becslések szerint a világon lévő cégek 10%-át érintette a vírus, és ezt az utat a Fülöp-szigetekről a világra 5 óra alatt tette meg. Főleg akkor durva ebbe belegondolni, hogyha tudjuk azt a tényt is, hogy nagyjából egy évvel korábban terjedt el egy nagyon hasonló vírus, a Melissa, ami egy Melissáról lévő mindenféle képeket ígért, az egy nyilván vírus volt benne. Az a vírus ráadásul nem is törölt fájlokat, és limitálta magát, hogy csak 50 címzetnek küldte tovább magát, de nyilván egy elég nagy felfordulást okozott a cégeknél, és azért előrevetítette, hogy lehet ennél egy potenciálisan veszélyesebb vírus is, ami elterjedhet. Szóval az összes ilyen biztonsági tanácsadásnak meg mindennek része volt, hogy ne nyiss meg csatolmányokat idegen e-mailezőktől. És mégis az I Love You vírus még sikeresebb lett. Arról nem is beszélve, hogy ugye az I Love You-t Visual Basic-ben írták. Tehát, hogyha ez eljutott egy olyan felhasználóhoz, aki úgy valamennyire értett a technológiához, akkor konkrétan át tudta írni magát a vírust és úgy tovább küldeni, és az eredeti verzió sem nevezhető ártalmatlannak, de voltak, akik
igazán halálos vírus csináltak belőle. Konkrétan csak átírták azt, hogy mondjuk az exe vagy a comfájlokat is érintsék, és így gyakorlatilag, hogyha valaki megnyitotta, akkor azonnal leállásra készítették a gépet, amit soha többet nem tudtál újra bekapcsolni, amíg valahogy külön a merevlemezen nem csinálsz valamit, hogy a fájlaidat visszaállítsd. Tehát effektíve távolról brickelni tudtak egész gépeket, és ugyanolyan hatékonyan terjedt, mint az I Love You eredeti verziója. És aztán volt egy csomó különböző verziója a vírusnak, amit csak lefordítottak más nyelvekre, vagy csak átírtak más célcsoportokra, tehát például mit tudom én, szülőknek vagy felnőtteknek ilyen vicces babaképeket küldtek, és aztán voltak olyanok is, amik már kifejezetten a vírus hírére reagálva vírusírtónak, vagy hát ilyen vírusírtó figyelmeztetésnek álcázták magukat, és így fertőzték meg magukat a gépeket. Említettem a Barok nevű trójait, amit ez a vírus feltelepített a gépekre, és ellopta a jelszavakat, és tovább küldte egy címre. Nyilván ez segített a hatóságoknak beazonosítani egy bizonyos Onelde Guzmánt, aki a manilai AME Computer University-re járt és programozó hallgató volt. Fel is keresték a nővére házát, ahol állítólagosan lakott, ám itt már csak a számítógépének a hűlt helyét találták, valamint lemezeket. Viszont ezen a lemezeken találtak vírusokat, egyebek közt a Michael Beat, amit egy bizonyos Michael Buen tervezett, aki szintén ugyanerre az egyetemre járt, így ők ketten lettek a fő gyanúsítottai az ügynek. De Guzmán gyorsan ügyvédet is fogadott, aki egy nagyon gyors ilyen impromptú sajtótájékoztatót is tartott mindenféle újságíróknak, és ezen a sajtótájékoztatón hangzott el az a mondat, ami éveken keresztül a legbiztosabb infót szolgáltatta arról, hogy hogyan kerülhetett ki a vírus. Amikor egy újságíró megkérdezte, hogy lehetséges-e, hogy a vírust Onelde Guzmán véletlenül szabadította az internetre, ezt a választ kapta. Fülöp-szigeteki nyomozó hatóság próbálta megvádolni De Guzmánékat valamivel, de ilyen jellegű elektronikus bűncselekményre egyszerűen nem volt törvény az országban. Próbálták valahogy hitelkártya csalásnak, vagy szélhámosságnak beállítani, de igazából egyik vádpont sem volt annyira erős, hogy az tartható legyen egy bíróságon. Nyilván erre az esetre reagálva a Fülöp-szigeteki törvényhozás gyorsan hozott egy törvényt, ami szigorúan bünteti az ilyen vírusoknak a készítését és terjesztését, ám mivel az I Love You vírus terjedése a törvény előtt elindult, ezért De Guzmánék már nem voltak büntethetőek ezzel. Ezért szabadlábon mehettek és eltűnhettek a szélbe, a világ pedig nézhetett szembe a 45 millió fertőzött számítógéppel. Több különböző számítás van arra, hogy vajon mekkora kárt okozhatott ez a vírus, és hát mindinkább az ilyen milliárd dolláros nagyságrendben van. Ilyenkor arra kell gondolni, hogy mondjuk a IT személyzet túlórája, akik próbálják mondjuk helyrehozni a fájlokat, vagy ugye ez a merevlemez adat visszaállítás, ami megint csak egy nagyon költséges folyamat, meg aztán beszélhetünk az olyan forgalom kiesésre, amit esetleg az okozott, hogyha egy cégnek mondjuk napokra le kellett állítani a levelező rendszerét. A végső összeg, amiben hát még mindig nincs egyetértés, és nem találtam két céget, aki egyetért számokban, de nagyjából az ilyen 10 milliárd dollár lehet globálisan. A vírus ráadásul valahol a köztudatba, a popkultúrába is beleivódott. A Pet Shop Boys 2002-es albumán, a Release-en van egy e-mail című szám, ami alapvetően arról szól, hogy a mai modern kommunikációval már hányféleképpen hagyhatjuk kimondatlanul az érzéseinket, és aminek a refrénje konkrétan ez. És Dani, nem lehet úgy vége ennek a sztorinak, hogy lehet, hogy ő volt, és aztán büntetlenül elment, és szabadlábon él, és így nem tudjuk, hogy hogy indult a vírus, nem tudjuk, ki csinálta, és nyugi. Igen. Így több mint 20 év távlatából szerencsére már jóval többet tudunk erről az egész vírusról. Geoff White, egy kiberbiztonsággal foglalkozó, oknyomozó újságíró, egy regényt akart írni a mindenféle legendás vírusokról, meg ilyen kiberbotrányokról. Ennek során kezdett el nyomozni Onelde Guzmán után, hogy vajon mi van ma vele, hol lehet, és meg is találta őt, még mindig Manilában él, egy ilyen kis elektronikai piacon telefonszerelőként dolgozik. És így, ennyi év távlatából, most, hogy már kicsit így lecsengett ez a sztori, hajlandó volt a teljes történetet egészben igaziból elmesélni. De Guzmán az informatikai egyetemre járva egyre igazságtalanabbnak tartotta azt, hogy az internethez nem férhet hozzá mindenki. Ezzel amúgy eléggé meghaladta a saját korát ezzel a gondolattal, de az volt az elmélete, hogy az internet hozzáférésnek egy állampolgári jognak kéne lennie, ezzel szemben az internet szolgáltatók pedig ezt ahhoz kötik, hogy ki engedheti meg magának és ki nem. Épp ezért írt
miért egy programot, ami ellopná az internet hozzáféréshez szükséges felhasználó nevet és jelszót az emberektől, hogy azzal más is felléphessen az internetre. Állítása szerint ezzel senkit se károsított volna meg, hiszen akihez eredetileg tartozott volna a jelszó, annak fel se tűnt volna, hogy ellopták és valaki más is használja. Nyilván amúgy itt figyelmen kívül hagyta, hogy amúgy a sávszélesség az így nem így működik, meg hogy az internet szolgáltatóknak is ezért vannak költségei azzal, hogy ezt biztosítsák, mindegy. Ezt az egészet megírta elméletben és egy gyakorlati programban is egy egyetemi házi feladatára, ahol a professzorai azt mondták, hogy ez rohadtul illegális, szóval, hogy ilyet ne csináljon. Ennek ellenére De Guzmán tagja volt egy ilyen hacker csoportnak, úgyhogy nyilván tovább pörgött a fejében, hogy hogyan használhatná fel ezt a programot, és hogyan kéne ezt eljutatni minél több ember gépére. Ekkor kezdett el gondolkozni ezen az egészen, hogy egy vírus hogyan tudja magát feltelepíteni minél több gépre. Arra elég hamar rájött, hogy ha valaki megnyitja a vírust, akkor küldje tovább mindenkinek, de még mindig kellett az, hogy hogyan vegyen rá embereket, hogy egyáltalán megnyissanak egy ilyen ismeretlen eredetű fájlt. Eredetileg a Fülöp-szigeteki chatszobákat járta, és ott próbált így csajozni, és azt vette észre, hogy a legjobbnak az tűnt, hogyha azt ígéri, hogy ez egy kép róla, és akkor megnyitják mások. Viszont azt is tudta, hogy globális szinten ez nem fog működni, mert hiszen, hogyha valaki megnyitja ezt, hogy ez egy kép Onel de Guzmánról, és azt továbbküldi ismeretleneknek, akkor ez így nem fog működni. Azt gondoltam, olyan sokan akarnak párt maguknak, egymást akarják, szerelmet akarnak, úgyhogy erről neveztem el. Annyira zseniálisan egyszerű ötlet tényleg, és teljesen beigazolódott a sejtése. Egy éjszakán csak úgy random elküldte egy Szingapurban élő ismerősének ezt a vírust, utána elment iszogatni a barátaival, és hát nyilván nem kelt föl kora reggel, és másnap ilyen kora délután szembesült azzal, hogy ez a vírus, amit ő tegnap este elküldött, azóta az egész világot bekebelezte. És állítása szerint eredetileg úgy akarta volna tervezni ezt a vírust, hogy ne tudjon a Fülöp-szigeteken kívülre terjedni, csak hogy az ezt megakadályozó kódsor az így véletlenül kimaradt a vírusból. Próbálták elrejteni a nyomokat anyjával, aki amúgy tudott a fia illegális hacker csoportjáról, úgyhogy amikor a hírekben elkezdték mondani, hogy Fülöp-szigeteki az elkövető, akkor elkezdett gyanakodni. Ők voltak azok, akik amúgy a gépet végül elrakták, a CD-ket meg kinhagyták, úgyhogy így végül De Guzmánra meg barátaira terelődött a gyanú. Az említett törvényi keretek miatt ugye végül megúszták ezt az egészet, ennek ellenére De Guzmán egy év szünetet tartott az egyetemen, ám ez az egy éves szünet végül egy teljes befejezéshez vezetett, és soha nem tért vissza a képzésbe. Azóta, mondom, telefonszerelő egy ilyen kis random elektronikai piacon Manilában, és hát még mind a mai napig így tengeti az életét. Az elmúlt több mint 20 évben, amúgy amíg ez a sztori ki nem derült, nem tudtuk, hogy ki csinálta ezt a vírus, és hogyan indult el, és még mind a mai napig lehet sok cikket találni, akik Michael Buenre társszerzőként hivatkoznak. Az igazság az, hogy ez De Guzmán tényleg teljesen egyedül írta a vírust, és teljesen egyedül is indította útjára. Kérdés persze, hogy megérdemelne-e valami komolyabb büntetést, hiszen azért mégiscsak dollármilliárdos károkat okozott a vírusával. Szóval nem akarom mentegetni De Guzmánt, de közben azért az is van, hogy amúgy annak ellenére, hogy mondjuk börtönbe nem ment és kárpótlást nem kell fizetnie, nyilván derékba törte a karrierjét ez az egész eset. Egész életében valószínűleg haláláig kísérteni fogja ez a sztori, rendre előhozzák az ismerősei, és nyilván valószínűleg nem úgy képzelt el az életét, hogy egy zsúfolt manilai elektronikai piacon lesz majd telefonszerelő. És még egyszer, hogyha ti nem akartok olyan helyzetbe kerülni, mint az I Love You vírus áldozatai, akkor bízzátok magatokat nyugodtan a NordVPN-re és a Threat Protection-re. A különleges ajánlatot tartalmazó linket megtaláljátok a leírásban. Szerintetek érdemelt volna nagyobb büntetés De Guzmán? Ti? Szerintetek bedöltetek volna ennek a vírusnak annak idején? Vagy esetleg van konkrét sztoritok, amikor bedöltetek egy ilyen vírusnak? Írjátok meg nekünk kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön, ez linket találtok a leírásban. Ha pedig nem akartok lemaradni a podcastunk a Leadcast élőadásairól, akkor kövessétek a Lead Plus Twitch csatornánkat, ahol minden pénteken 3-tól megy élőben a podcast. Ha pedig viszont erről lemaradnátok, akkor se kell aggódni, hiszen ide YouTube-ra is felkerül a podcast, valamint Spotify-n is megtaláltok minket Leadcastra rákeresve. Ha tetszett a videó, sokat segít nekünk, ha ezt egy lájkelős jelzed, és ne felejts el feliratkozni a csatornánkra, hogy ne maradj le a további tartalmainkról sem. Várunk legközelebb is!